Szervusztok, biológikusok, új medicinások és biológikusan gondolkozók! Szeretettel köszöntelek titeket! Egy rövid videóval szeretnék jelentkezni felétek, ugyanis az elmúlt hónapokban elég sok érdekes e-mailt kaptam, meg megjegyzéseket, meg visszajelzéseket, amire szeretnék most egy picit reflektálni. Ilyen kérdéseket kaptam, hogy mi van velem, hova tűntem, miért nem csinálom azt tovább, amit eddig csináltam, és miért nem úgy csinálom, stb. Illetve miért lehet rólam viszonylag kevés publikációt hallani mostanság. Hát először is, miután befejeztem a szervatlaszt, rám fért egy hosszú pihenés, megmondom őszintén. Másfél évet töltöttem egy stúdiószobában, egy stúdiósötét szobában, és éjjel-nappalom ráment arra, tehát egy kicsit ki kellett pihenjem magam ezek után. Egyrészt. Ez volt ugye a személyes része. Másik kérdés, ami fölmerült, hogy mi van a biológikával, mi van a szabadegyetemmel, mi lesz, hogy így most felálltam a direktori székből, és akkor most hogyan tovább, lesz-e szabadegyetem, egyebek. Hát a helyzet a következő. Attól függetlenül, hogy én úgymond az aktivitásaimban és tevékenységeimben visszaléptem, érdekes módon a szabad egyetem az megy tovább, mintha mi se történt volna. És én ennek nagyon örülök, hiszen a trénerek, a szeminári, a tanfolyamot tartók tartják tovább a tanfolyamaikat, csinálják a Biológika TV videókat, és ennek nagyon örülök. Tehát megy ez az egész dolog nélkülem is, nem kellek én ide állandóan, és jön a következő generáció, és ennek nagyon örülök. Ezért sem tervezem a jövőben azt, hogy rendszeresen videókkal bejelentkezem, vagy stb., mert vannak itt nagyon jó előadók, akiknek az előadásait, tréningjeit, videóit ajánlom nektek szeretettel figyelmetekbe. A biológikával nincsen semmi. Tehát senki nem piszkál minket, senki nem bánt minket, semmi probléma nincs a biológikával. Tehát ezt verjétek ki, létszik a fejetekből, ilyen dolog nincsen az én visszavonulásom mögött, hanem inkább arról van szó, hogy itt vannak Magyarországon ezek a szuper trénerek, ők tudják az oktatást vinni tovább, én pedig szeretnék a Szervatlasz további kiadásaira fókuszálni. Ugyanis számomra egy nagyon fontos cél, hogy sok nyelven megjelenjen a Szervatlasz, és ezeknek az elkészítésében szeretnék, illetve dolgozom most is, meg szeretnék a jövőben is intenzívebben közreműködni. Személy szerint én magam részére jobbnak látom azt, hogyha közreműködök a Szervatlasz kiadásaiban, és így jut el sok ezer emberhez a tudás, mint az, hogy havonta, két havonta, fél évente tartsak tréninget 100, 200, 500 embernek. Én azt gondolom, hogy a könyvkiadásnak az elősegítése az egy hatékonyabb dolog a tudás elterjesztése érdekében. Mint tudjátok, a Szervatlasz most már 3 nyelven elérhető, magyarul, angolul és németül. 18 hónapot fektettem abba, hogy ezt egyszerre a 3 nyelvet elkészítsem, ugyanis az elmúlt években az angol-orvosi nyelvet is megtanultam, és a fejembe vettem, hogy ha egyszer csinálom, akkor ezúttal egyszerre fogom mind a 3 nyelvet elkészíteni, hogy ne kelljen az embereknek várni. Több mint 10 éve vártam az angol nyelvű kiadásra, és nagyon sokan rendszeresen írtak emiatt, hogy de jó lenne már, ha lenne. Fölmerült kérdésként, hogy miért tartott ez a 18 nap ilyen sokáig, miért nem vettem igénybe fordítóknak, technikai munkatársaknak a segítségét. Hát a technikai, műszaki, informatikai részével elboldogulok már ennek, és azért nem bíztam meg fordítókat ezzel, mert többször előfordult a Szervatlasz korábbi kiadásai során, hogy mire elkészült egy fordítás, addigra én is elkészültem a könyvnek az új verziójával. Így ezek a kiadások nem kerültek kiadásra, meg nem is lesznek soha kiadva, és mindig csak vártunk, és a fejembe vettem, hogy ha ezt a legújabb, általam utolsónak szánt Szervatlasz verziót elkészítem, akkor ezt rögtön 3 nyelven fogom elkészíteni, hogy az embereknek ne kelljen várniuk.
Én személyesen már 10 éve vártam az angol szárvatlaszra, és mindig újra kezdtük, és azért csináltam meg így, hogy most már 3 verzió elérhető, ezek tökéletesen azonos verziók, tehát a magyar, német és az angol verzióját a könyvnek akár nyelvkönyvnek is használhatod, megtalálsz benne egy magyar kifejezést, ugyanott megkeresed az angolba vagy a németbe, és pontosan ugyanazt fogod ott találni, tehát különleges igényességgel készítettem el ezt a legújabb verziót. Ez az egyik dolog, hogy az magyar, angol és német nyelven tudó embereknek ne kelljen várni az új verziója, illetve egyáltalán legyen már angol verzió is. A másik dolog, hogy azért készítettem el ezt a 3 verziót így párhuzamosan, hogy egyrészt én tuti biztos legyek benne, hogy a fordítás kitűnő, sőt mondhatom azt, hogy tökéletes, kifogástalan minőségű, mert szeretnénk ugye több nyelven kiadni a szervatlaszt. És hogyha valaki szeretné ezt valamilyen nyelven kiadni, akkor most már 3 verziója van, ami tökéletesen azonos, és ezzel egy félreértésmentes, hibamentes, kifogástalan és gyors fordítás és könyvkiadás lehetséges. Szeretném megjegyezni, hogy aki szeretné ezt a könyvet valamilyen idegen nyelven kiadni, annak most már 3 verzió áll rendelkezésére, tehát így egy nagyon szuper, gyors, hatékony fordítási munka lehetséges. Mert hogyha nem volna a fordító biztos a dolgába, hogy magyarról, vagy németről, vagy angolról az hogy kell fordítani, akkor megnézi a másik nyelvet, és akkor ott egyértelműen kiderül, hogy miért pont azt a szinonimát, miért pont azt a kifejezést használtam. Tehát igyekeztem azért úgy elkészíteni ezt, hogy tényleg a fordítók munkáját megkönnyítsem, hiszen én magam is fordító vagyok, és sírni tudok sokszor, amikor olyan mondat összetételeket láttam régen a fordításokban, amit egyszerűen nem lehet idegen nyelvre fordítani. Én ezeket mindet szépen rendbe tettem az új szervatlaszba, az új szervatlasz változatába. Fontos dolog, hölgyek, urak, hogy tartalmilag nem változott az atlasz, csak kiegészítésre került, és nagyon sok mindent pontosítottam benne. Pontosítottam benne az új medicinás, biológikás terminológiákat is. Egyrészt, hogy akármilyen nyelvre fordítható legyen, másrészt az, hogy természettudományosan tökéletesen megállja a helyét. Ugyanis én nem Hammer doktornak tartozok beszámolóval, én nem a Hammer doktor kedvéért csináltam ezt a szervatlaszt, hanem azért, hogy nektek legyen egy profi képzési anyag, amiből külső segítség nélkül is meg tudjátok ezt tanulni, ahogy én is megtanultam, meg sokan már megtanultok. Volt olyan kérdés is, hogyha már itt járunk, akkor erre hadd térjek ki egy mondat erejéig, mert szerintem magyar nyelven ezt még nem forszíroztam, hogy ismerőseim rám írnak, hogy keresték a videóimat az interneten, beírták, hogy Barnai Roberto, és kidobott egy olyan videót, hogy ki ez a Roberto, egy utolsó senkiházi köcsög, meg ilyeneket, és ez alatt ebben a videóban, amit úgymond föltettek, de már régi videó, ez is hozzá kell tenni, tehát 2016-ból, vagy talán még előtte készült, aztán pár éve megint fölrakta valaki, ahol engem személyesen, ugye több más világban tevékenykedő új medicinás mellett személyesen, célirányosan engem is megpróbál a milyen tisztelt Hammer doktor lejáratni. Also eins verstehe ich nicht, Gerd. Du lebst in Exil hier in Norwegen, du hast Berufsverbot, du bekommst seit 27 Jahren deine Approbation nicht zurück. Ja. Und? Wegen Nicht-Abschwörens der germanischen Heilkunde. Ja. Ja, und nicht mich bekehren zur Schulmedizin. Das heißt, erst kürzlich wieder hier in Norwegen wurde ich gefragt, Herr Dr. Hammer, schwören Sie ab? Da habe ich gesagt, nein, kann ich gar nicht. Ich kann nicht der Wahrheit abschwören. Dann dürfen Sie auch nicht praktizieren. Ja, und die Presse ist gegen dich? Natürlich, ja. Die Medien sind gegen dich. Man kann überall nur lesen, du bist ein Scharlatan, du bist ein Wunderheiler. Ja. Trotzdem gibt es inkompetente Leute überall auf der Welt, in vielen Ländern, die Seminare über die germanische Heilkunde halten, aber umnennen. Sie haben verschiedene Namen, andere Namen und sprechen nicht über die Täter und sprechen
kein Wort über die unschuldigen Opfer. Ja, also... Und sie verdienen viel Geld, ja. Sie werden Millionäre. Also die Leute, über die wir sprechen, zum Beispiel der Barnay in Ungarn bei euch, ja, ne? Ja. Also die haben alle keine Qualifikation, gar nichts hier. Die sind eben in dem System drin, ja. Die sind, die Presse promoviert die sogar, wenn sie ein Buch abgekupfert haben, so wie der Eibel, dann kommt die gesamte Systempresse mit und promoviert das, diese abgekupferte Und in anderen, Raubburg. wie auch in anderen Ländern? Wie in anderen Ländern, zum Beispiel Barnay bei euch, der hat alles abgekupfert bei mir, hat das dann umgedreht. Die Tabelle, die wissenschaftliche Tabelle hat er umgeschrieben wieder, wie früher die Oma ihr Medizinhausbuch hatte. Ne? Erst der Kopf, dann der Hals, dann die Brust, dann der Bauch, dann das Becken und so weiter. Hat er umgestellt. Natürlich findet die Oma nun diese Anordnung von früher wieder und freut sich und sagt, da finde ich mich ja leichter zurecht. Während ich versucht hatte, den Menschen ein biologisches System beizubringen, nämlich nach Keimblättern geordnet, wie das ja in der Natur auch wirklich ist. Ne? Und naja, also wenn so etwas, also ohne irgendwelche Zahlen von Ermordeten oder Mördern kommt, dann ist die Presse sofort mit dabei. Nicht? Aber Sie sagen, Sie möchten das irgendwie integrieren in die... Das kann man nicht, das kann man gar nicht. Wenn die germanische Heilkunde richtig ist und die Schulmedizin ist dann falsch, genau. Dann ist alles nur noch ein einziges Verbrechen. Und dann ist alles nur noch ein Massenmord, was da passiert. Das kannst du nicht integrieren. Und diese Hanswürste, wie ich die zärtlich nenne, ja, die machen ja alles. Ne? Also, wir wollen diese Stars der 5 biologischen Naturgesetze auch ruhig beim Namen nennen. Ja, die sind, also alle gehören zu der gewissen Religionsgemeinschaft an. Ne? Also zum Beispiel bei euch in Ungarn, Barnay, der war früher bei einer Eisenbahngesellschaft tätig. In Österreich Eibel, der ist Masseur. Barrow, das ist Metallarbeiter. Munich, weiß ich nicht, was der macht, irgendwie mit was Computern. Und Köhler, weiß ich auch nicht, was der macht. Pfister war früher Kellner. Die Metamedizin-Leute sind auch ohne medizinische Vorkenntnisse. Biologie total. Es sind alles Leute, die im Grunde die germanische bekämpfen, indem sie nur von 5 biologischen Naturgesetzen reden und tun da noch alles Mögliche mit hinein, nennen es um. Meinen Namen nennen sie nicht mehr, sondern die benennen alles um. Also die DHS soll es nicht mehr geben und so weiter und so fort. Und machen dann lauter Therapien, idiotische Therapie mit Homöopathie und Hellinger Familienstriptease und allem möglichen Unsinn. Entweder ist die germanische richtig, Chemo auch, natürlich, ja. Entweder ist die germanische richtig, und die ist ja 30 Mal offiziell verifiziert worden, dann ist die Schulmedizin falsch und dann ist alles, was schulmedizinisch gemacht wird, auch das, was diese Hanswürste machen, denn die wollen ja die Schulmedizin mit der germanischen integrieren, zusammenmixen, ja, dann ist das alles nur noch ein einziges Verbrechen. Und darum geht es. Ne? Aber was die da herum schwadronieren mit 5 biologischen Naturgesetzen, das ist ja nicht die germanische. Das alles wird verschwiegen von diesen Leuten. Ja, das wird alles verschwiegen. Die reden auch nicht von den Mördern, die reden nicht von den Opfern, nicht von den 3 Milliarden, die bereits geschächtet worden sind. Mit Chemo? Mit Chemo und Morphium, nicht von unseren 30 Millionen in Deutschland, die geschächtet worden sind. Nee, das interessiert sie alles gar nicht. Dafür haben sie aber die Presse
hinter sich und die Presse jubelt sofort. Wenn einer von mir ein Buch abkupfert, ne, dann zieht die ganze Presse mit. Ne? Aber das ist natürlich dann umgedreht, das Buch. Das ist nicht mehr germanische Heilkunde, sondern das ist dann irgendwas anderes. Ne? Und die wollen sogar verbessern. Ja, das kann man gar nicht verbessern. Und diese Hanswürste wollen den Meister verbessern, da lache ich nur drüber. Ne? És kérdezi a barátom, hogy hát mit reagáltam erre, meg hogy miért nem reagálok, meg egyebek. Reagáltam már sok évvel ezelőtt, ez már téma volt, de ezt a videót még nem szedték le, és engem nem is érdekel, engem nem zavar, mai napig fönt van. Viszont én, ha szabad, akkor itt reagálnék rá, mondanék ezzel kapcsolatban pár szót, hogy arra vonatkozóan, ami mocskolódást, meg rágalmazást tulajdonképpen a Hamer doktor velem szemben is elkövet. A helyzet az, hogy most se tudok mást mondani, mint régebben, erre a mocskolódó, Origi Hamer általi mocskolódó videóra, hogy ugye ebben a videóban a Hamer doktor kijelent olyanokat, hogy én elvettem tőle mindent, tehát elloptam tőle a dolgokat, átírtam az ő tudományos táblázatát, és az ilyen konyhakönyvek színvonalára butítottam, meg hogy a szervatlaszban már kifelejtettem a csíralemez származást, és ott nem csíralemezek alapján, hanem testrészek alapján vannak a szerveknek a felosztása. Hát ez vicces. Tehát ha valaki kinyitja de ki se kell nyissad. Mi van az első oldalon legalul leírva, és ez volt már a 2012-es verzióban is, hogy a szervek anatómiai felosztása dr. Hárta által feltárt csíralemez központú rendszer alapján. Tehát, hogyha Hamer doktor ilyeneket kijelentett, Isten nyugosztalja, azóta sajnos elhunyt 2017-ben, tehát ilyeneket kijelentett, ezek szerint bele se nézett a szervatlaszba. Csak az a baj, hogy belenézett, és annak ellenére mondja ezeket. Úgyhogy igazából én különösebb kommentet nem is akarok ez úgy hozzáfűzni, mert ez nem nekem szégyen, hogy ilyen videó fönn van az interneten, hanem ez Hamer doktornak szégyen. Sajnos nem tudok mit csinálni vele. Kérdezi a barátom, hogy és miért nem szedettem le ezt a videót? Minek? Kit érdekel? Tudjátok, van egy olyan csúnya régi marketinges mondás, hogy a negatív reklám is reklám. Alapvetően nem ez volt a célom vele, hanem hogy ha engem szid a Hamer doktor, és fikázza a szervatlaszt, ezzel fölkelti az érdeklődést, és az emberek így kinyitják, vagy belenéznek. Ugye interneten a Biologika Szervatlasz Facebook oldalon is fönt van mind a 3 nyelven az alapismeretek rész, és ha valaki belenéz, akkor azt fogja látni, hogy amit a Hamer doktor állít, az valótlan. Tehát én nem loptam el tőle semmit. Igazából ez a könyv az én kezem munkája, az én szellemi termékem, az én alkotásom. Természetesen hülyeséget nem fogok írni, nem fogok segget csinálni a számból, vagy bolondot csinálni magamból. Természettudományos tényeken alapul, és kőkeményen a biológiai természettörvényeken. Mivel? De természettudományról van szó, mint a kémia, vagy a gravitáció, vagy az elektromosság, tehát ilyen természettudományosan ellenőrizhető tényekről. Bárki írhat róla könyvet. Egy természettudományt nem lehet kisajátítani. Tehát nem mondhatja Hamer doktor, hogy csak az van, amit én mondtam, és csak az jó, és mindenki hülye. Isten mondani mondhat, tehát az még nem így van. Én ezért készítettem ezt a könyvet, mert a Hameri könyvek arzenáljában nem találtam egy olyan könyvet, amiből tanulni lehetne. Tisztán tanulni lehetne. Sajnos maga Hamer doktor is beleszőtt a könyveibe mindenféle egyéb kapcsolódó témákat. Hozzá megjegyezhetem ugye különböző népcsoportoknak a fikázását, amivel én abszolút nem értek egyet, és nem tűröm az ilyeneket, sose tűrtem. Igazából ezért utálnak engem annyira a Hamer fanatikusok, mert nem szajkózom és mantrázom azt, amit a Hamer doktor megmondott. Én csak azt mondom, amiért én személy szerint vállalom a felelősséget.
Úgyhogy szeretném, ha tudnátok, hogy engem nem zavar ez a videó, hiszen akinek van egy mákszem esze, és belenéz, hogy ez micsoda, akkor láthatja, hogy itt a Hammer doktor igencsak valótlanokat állít, és itt még azért azt is hadd tegyem hozzá, hogy én papírokkal tudom igazolni, hogy a Hammer doktor éveken keresztül megpróbálta tőlem elszedni a szárvatlaszt. Tehát nekem van olyan papír, amit maga Hammer doktor írt alá 2 ügyvéd támogatásával és segítségével, ahol megpróbálja tőlem elkövetelni a szervatlaszt mindenféle valótlan dolgokra hivatkozva. Tehát akkor most gondolkozzál. Tehát kifelé a publicitás felé Hammer doktor azt mondja, hogy hú, ez milyen szar, és közben minden eszközzel megpróbálta tőlem elszedni. Én ezt korábban Magyarországon nem emlékszem, hogy így nyilvánosság előtt publikáltam volna, és azért, mert ez nem problémája a biologikának, meg a biologika terjedésének. Tudod, biztos te is ismered, hogyha valakit támadnak, és a személyét támadják, akkor nem arról van szó, hogy ő mit tanít, hanem hogy le akarják járatni. Úgyhogy ebben én az elmúlt hány éve mennek a lejárató kampányok ellenem, tehát már 10 akárhány, már megszoktam, érted? Már rutinos vagyok, mert nem érdekel. Azért nem érdekel, mert az emberek nem hülyék. És tudod, a hosszú távú megfigyelés megmutatta, hogy nemhogy ártana ez a videó, hanem gyakorlatilag reklámot csinál a szervatlasznak. Úgyhogy ez engem nem zavar, ha valakit esetleg Hammer doktornak ez a rivalizálós, lejáratós, mocskolódós videója megütközést okozott, akkor sajnálom. Szeretném itt a szemetekbe belemondani, hogy a szervatlasz 2021-es és meg az előtti változataiért is személyesen én vállalom a felelősséget. Én nem bújok mások mögé, nem hozok föl 35 szakértőt mögöttem, aki jóvá hagyta azt, amit én írtam. Figyelj, de ezt én írtam, ez az én könyvem, azt írok bele, amit akarok, és én úgy gondoltam, hogy ezt így kell csinálni, hogyha én egy ilyen típusú oktatási anyagot szeretnék készíteni. Úgyhogy írhatsz róla te is könyvet, stb. Szeretném, hogyha tudnátok, hogy a szervatlasz jelen kiadásáért, magyar, német, angol kiadásáért, és a korábbi verziókért is teljesen én vállalom a felelősséget. Én nem bújok mások mögé, nem írok le egy szót se azért, mert Hammer doktor megmondta, én csak azt írom le, amit én magam valósnak, igaznak láttam, tapasztaltam, éltem meg. Szóval, kedveseim, akik eddig bizalmat szavaztak nekem, nagyon szépen köszönöm. Ígérem, nem fogok vele visszaélni, eddig se éltem vissza. Már csak az új medicína érdekében, biologika érdekében is, ha esetleg ez még jobban megnyugtat. A másik dolog pedig az, hogy ne aggódjatok, nincsen semmi bajom, tök jó vagyok, energiás, jó húsban vagyok, jó energiában vagyok, jól érzem magam, nincsen velem semmi diffi, sőt, azt lesem, hogy hol tudnék még aktívkodni, tevékenykedni, mert most is azért elég sok projektben részt veszek. Például készítek jelenleg egy 3 nyelvű biologika új medicína szakszótárat, egy kifejezés és szakszótárat. Azt látom, hogy ezt minden nyelven hiány, magyarul, németül és angolul is elsősorban, ugyanis a terminológia, tehát az új medicinás szakkifejezések korábban nem voltak tökéletesen a helyén. Megmondom őszintén. Még a szervatlaszban sem. Konfliktus megoldás utáni szakasz például. Hogy van ez az új szervatlaszban? Konfliktus utószakasz. Tehát ilyenekre gondoljatok, tartalmilag a szervatlasz nem változott, de kb. Egy olyan 30-40%-nyi szöveggel kibővült. Tehát a terminológiát, és képzeld el részemről ezt a nyilvánosságot, ezt a nyíltságot és egyenességet, ugye megváltoztattam helyenként 30-40 alapszóban a terminológiát, azért, hogy jobban érthető legyen. Tehát,
Ha valaki szeretne az új medicinát megtanulni, biológikát megtanulni, ezt bármelyik szervatlaszból lehet, azonban a legprecízebb és legrészletesebb ez a legutolsó 2021-es változat. És kérdezte ez a műsorvezető, a napokban beszéltem egy műsorvezetővel, Németországból kerestek meg, hogy megforgattunk is, ugye Zoomon keresztül, és kérdezte, hogy tényleg ez az utolsó verzió? Hát részemről igen. Hogyha valaki szeretne új medicina, biológika témában könyvet írni, semmi akadálya nincsen, én a szervatlaszt egy átfogó szakkönyvnek szántam, úgy érzem, hogy elérte azt a színvonalat, azt a részletezettséget, amit úgymond a fejembe vettem, és már nem fogok mit beleírni. Tehát az új szervatlaszba képzeld el, hogy a Covid hisztéria vagy Covid őrület alatt szépen otthon bezárkóztam, és az összes fontos dolgot, amit a tréningeken el szoktam mondani, beleírtam. Azért, hogy az embereknek ne kelljen várni a fordításokra, ne kelljen a új német fordításra, meg az új angol fordításra várni. Ezt rögtön megcsináltam 3 nyelven, hogy kész legyen a könyv. Ne kelljen erre többet várni, mert hát egy fordítás minimum fél év lenne még pluszba. És azért az utolsó verzió részemről, mert ez a 3 nyelven már tökéletesen identis, tökéletesen azonos, és hogyha valaki szeretné ezt lefordítani, akkor egy szuper eszköz van a kezébe, hiszen 3 nyelvből is lehet akár fordítani, vagy akár az ellenőrzéseket végrehajtani. Tehát ezért fókuszáltam ennyi időt, energiát erre a könyvre. Ha valaki szeretné tehát ezt a könyvet kiadni, várom szeretettel külföldi vagy belföldi kiadóknak a megkeresését. Jelenleg ezek a projektek futnak, van sok érdeklődő, de hát még sok nyelv van, amire a szervatlaszt még nem fordítják. Úgyhogy lehet ezen is gondolkozni, és várom szeretettel olyanoknak a megkeresését, akik belevágnák ebbe a fejszéjüket, akik ezzel szeretnének foglalkozni, és akármilyen nyelven, franciául, arabul, kínaiul, bárhogy szeretnék ezt kiadni. Ezzel kapcsolatban annyit szeretnék még mondani, hogy nem fordítókat keresek, mert én effektíve ilyen részletességgel nem akarok már ezekben részt venni, hanem olyan partnereket keresek, akik kompletten a könyvkiadást menedzselnék. Tehát meg is finanszírozzák, megcsinálják, megbeszélik a fordítókkal, stb. És mindent megcsinálnak. Tehát nem beugrós kollégát keresek, aki megcsinálja nekem a spanyol verziónak a fordítását, hanem olyanokat keresek, akik kompletten megcsinálják a spanyol verziót, és ki is adják. Én nem akarok mindent csinálni. Ugye mennek olyan pletykák, hogy hát biztos a pénzért csinálom ezt az egészet, meg hogy hú, de degeszre kerestem már magamat vele. Hát, ezen csak azok kacagnak, akik ismernek engem közelebbről, hiszen hát látszik, mennyit fordítottam magammal az elmúlt 10 évből. Igazából, ami volt bevételem, azt mindig visszaforgattam, hogy szeminárium helyszíneket regisztráltam, vagy foglaltam, rengeteget utaztam, és jó néhány olyan tréning volt, ahol még én izgultam, hogy remélem az önköltség ki fog jönni a tréningből, mert nagyon sok vendég is volt a tréningeken, tehát abszolút nem a pénz része érdekelt engem, meg most sem az érdekel, hanem az, hogy terjesszük el az infót. Azonban én nem akarok mindent csinálni, nem akarok mindennel foglalkozni. Itt a lehetőség azoknak, akik szeretnének egy jó vállalkozást indítani, egy szuper könyvvel, nézd meg, reklám nélkül is viszik a szervatlaszt, tehát ez azért magáért beszél, hogyha valaki ilyenben gondolkozik. Azt pedig, hogy a szervatlasz jogilag a helyén van, vagyis jogilag támadhatatlan, erre az elmúlt 10 akárhány év a bizonyíték, hiszen Hamer doktor, hidd el, minden követ megmozdított, hogy elcsalja, kicsikarja tőlem a szervatlaszt, még akár az átveréssel is, alaptalan követeléseket támasztva. Úgyhogy jogilag a szervatlaszt teljesen rendben van, nyugodt lehetsz felőle, szakmailag is rendben van, kiállta az évek próbáját, és efelől teljesen nyugodt lehetsz, akár
tanulni vágysz, és ebből szeretnél tanulni, akár könyvkiadás érdekelne, vagy tudsz valakit, akit az érdekelhet, nyugodtan ajánlhatod, hiszen az én arcom, az én nevem, az én becsületem a garancia arra, hogy ez a könyv, ez rendesen meg van csinálva. Nem akarom magam dicsérni, hidd el, de amikor már hatodszor mensz végig rajta, ugye 3 verzió, szorozzál, vegyünk csak 150 oldalt, egy alkalommal az 450 oldalt kell átrágnom, ugye, és akkor több mint 6-szor mentem végig az új Szervatlaszon, ugye az írástól egészen a fordítások befejezéséig, tehát hidd el, jól megcsináltam. Ha valakit esetleg az a kiadás része a dolognak érdekel, akkor keresse velem személyesen a kapcsolatot. Jelzem, kedveseim, hogy Facebookon légy szíves, ne írjatok rám, mert nem tudok Facebookozni. Nem azért, mert hülye vagyok, hanem azért, mert egyszerűen nem bírom. Tehát az a helyzet, hogyha valaki észreveszik, mert fölmegyek a Facebookra, és észreveszik, hogy fönt vagyok, egy órán belül rám írnak 5-en. És most képzeld el, hogy én fölmentem azért, hogy föltöltsek egy videót, és akkor jönnek az üzenetek. Ezzel kapcsolatban is szeretnék irányotokba jelezni, hogy bocsánat azoktól, akik rám írnak személyesen, bocsánat azoknak, akik keresnek engem, akár személyes konzultációra, akár bármilyen maszek ügybe, vagy privát beszélnivalóba, és hogy nem tudtok elérni. Az a helyzet, hogy én személyes konzultációkat már nem csinálok. Nem azért, mert tilos lenne, hanem azért, mert én ezen a területen, ezen az óriási tapasztalatszerzési területen egyébként úgymond már elvégeztem, hogy szerettem volna, és sokkal hatékonyabbnak, értelmesebbnek gondolom azt, hogy én a spanyol, francia, török, hogy kotyogok-e túl sok mindent, kiadásán dolgozok a könyvemnek, mint hogy egyes személyenként úgy csinálom a fölvilágosításokat. Mert amit én a konzultáción neked úgyis elmondanék, szakmai részét, az már most benne van a Szervatlaszban. Tehát erre nem kell költened. Persze, hogyha kérdésed van, fordulj a Biológika Szabad Értelem partnereihez, keresd meg őket, és velük is lehet találkozni, beszélgetni, és ők is tudnak neked korrekt felvilágosítással szolgálni. Tehát kedves barátaim, kedves ismerőseim, elnézést kérek tőletek, és a megértéseteket kérem, amiért nehéz engem elérni, sőt, sokszor csak így embereken keresztül tudtok elérni. Ennek az az oka, mert én reggel fölkelek, elintézem a dolgaimat, és vagy a sürgős, fontos dolgaimat is félreteszem a telefont, és csak max este nézek rá, mert máskülönben nem tudom befejezni az aznapi feladataimat. Ez az oka. Nem azért, mert bárki bármit dehonestál, mocskol engem, vagy valami, nem erről van szó. Egyszerűen csak megy az élet tovább. Ha kiadással kapcsolatosan írni, vagy könyvkiadással kapcsolatosan keresnétek meg, akkor kérlek szépen az info@biologika.hu címre küldjetek egy e-mailt, és a kollégám továbbítani fogja nekem. Tehát meg fogom kapni, és akkor megbeszéljük esetleg a továbbiakat. Szóval, kedveseim, minden a legnagyobb rendben van, szerintem, ne aggódjatok, köszönöm szépen a kedves leveleket, meg kereséseket, meg érdeklődéseket, nyugodjatok, meg minden rendben van, világon senki nem piszkál, nem bánt minket, korrekten dolgozunk, és így igazából nincs ezen mit kifogásolni. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmeteket, most röviden ennyit szerettem volna elmondani, legyetek egészen nyugodtak, olvassátok nyugodtan, azt nyugodt szívvel a Szervatlaszt, menjetek nyugodtan a biológika tréningekre, mert igazából semmi ok nincs aggodalomra. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmeteket, maradjatok velünk, és kövessétek a Biológika TV videóit továbbiakban is, hiszen szinte napi szinten készülnek új videók, és ezeket itt számotokra elérhetővé tesszük. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmeteket, a legközelebbi viszontlátásig. Szervusztok! És mikor lesz legközelebbi viszontlátás? Fogunk még videókat készíteni, szedünk össze esetleg kérdéseket, és hébe-hóba én is fogok jelentkezni, én is hozzászólok így ehhez a témához majd, és várlak titeket szeretettel, addig is iratkozzatok föl, Facebookon és YouTube-on is, és kaptok értesítést az új videókról, információkról. Addig is a legjobbakat nektek, és köszönöm szépen a figyelmet!